A tavalyi év után ez természetes volt, hiszen 24-ben sikerült az első helyen végeznünk Magyarországon, amire nagyon büszkék vagyunk, így nyilvánvalóan, mint címvédő nem is maradhatott volna más lehetőségünk, mint hogy újrainduljunk, illetőleg hát az a legfontosabb, ez a személyes, ilyen vicces része, a szakmai része pedig az, hogy nyilván egy lean transformáció az nem áll meg egy naptári év után, hanem az éveken átívelő koherens stratégiát kell, hogy kövessen. És ugye ennek van egy evolúció, és ennek mindig van fejleménye, amiről érdemes megmérettetésben is gondolkodni. Hát nekünk gyakorlatilag ez most már a DNS-ünk részévé kezd válni, én azt mondhatom. Az első számú letéteményese mindig az, hogy elkötelezettség van a menedzsment részéről, azon belül is ugye az első számú vezető részéről. Ez maximálisan megvan, és úgy utána pedig évek alatt kialakul az a kulturális ismertetőjegy, ami a Kaizen, hogy úgy mondjam, a Kaizen szemlélet, az, hogy minden ember hisz a fejlesztés gondolatában, a fejlesztővezetés gondolatában, megbízik a vezetésben, hogy az ötleteivel ehhez hozzájáruljon, érzi a bizalmat, érzi a támogatást, akár képzések formájában, akár projektek részeként, fontosnak érezheti magát, észre van véve a teljesítménye, ugye ezek az építőkockái annak. Ezért mondom, hogy DNS-ként gondolunk erre, gyakorlatilag minden tevékenységünket átitatja. Ez a törekvés, mert nyilván ez néha jobban sikerül, néha kevésbé, tehát ne legyünk ilyen szempontból túlzottan magabiztosak, mert mindig lehet jobbá tenni, de azt tudom mondani, hogy most már azért a mindennapi életünk részévé vált. Hát gyakorlatilag ugye a cég pénzügyi sikereinek jó részét is ez alapozta meg, tehát az elmúlt 2 év, mondhatjuk üzleti sikerei a gyár szintjén az, hogy az elvárt megtakarítások szintjét is sikerült hoznunk, a büdzsét sikerült hoznunk, illetve túlteljesítenünk. Az idei első fél év is nagyon jól néz ki ilyen szempontból. Tehát mi ebbe hiszünk, hogy csak is tartós és fenntartható eredményeket, azokat ilyen átfogó, kulturális és rendszerbeli áthangolódással lehet elérni. Én innen indulnék, hiszen ez adja a folyamatos bizalmat a német központ felől is, hogy ez az irány, illetve a Lean az ilyen eredményeket tud hozni. Nyilván ez a legfontosabb, hogy ez meglegyen, és erre még egy sor olyan egyéni élmény is épül, ami az emberek interakcióiban, a jobb együttműködésében, szerintem összességében a cégbe vetett bizalomban is megnyilvánul, akár az elvándorlást nézzük, vagy az, hogy az emberek mennyire ajánlanák ezt a céget, mint munkahelyt, a légkör, a nyitottság az újra. Tehát ezekben is eredményeket látunk. A tavalyi győzelem után nagyon sok visszajelzést kaptunk, szakmait is, illetve megkereséseket is, hogy kíváncsiak a gyárra. Tehát más cégektől is jöttek ilyen jellegű látogatások, amire mi nagyon nyitottak voltunk, több cég is járt nálunk, hogy ismerkedjen velünk, illetve így best practice cseréljünk, és meg is beszéltük, hogy ilyen kis network alapon mi is visszamegyünk, tehát mindenkitől lehet mindig tanulni, úgyhogy a német vezetéstől meg egyértelműen nagyon, tehát erősítette a cégnek, illetve a gyárnak a cégcsoporton belüli elismertségét és pozícióit. Úgyhogy mindenféleképpen nagyon pozitívan éljük meg a tavalyi győzelemnek a elismerését, meg a hatását így a környezetünkben.